Sok szeretettel köszöntöm kedves nézőinket, és hasonló módon sok szeretettel köszöntöm kedves vendégeimet, Brunner Máta és Ács Bálint, de hát itt nem külön kéne bemutatni benneteket, hanem együtt, hiszen egy pár vagytok már meglehetősen régóta. Álomnők és álomférfiak kategóriában ez egy ilyen elég régi kapcsolat. Hány éve vagytok együtt? 15. éve vagyunk 15. együtt, éve. És 14. éve leszünk házasok a nyár végén. Engedjétek meg, hogy így gratuláljak, legalábbis az előzőhöz, aztán a most nem tudom, hogy így babonából hogy szokott lenni, de az előzőhöz mindenképpen gratulálok. És itt fekszik előttetek egy Pandóra nevezetű, azt nem néztem meg, hogy hölgy vagy úr. Hölgy. Mitől lett ő Pandóra? Ő egy mentett kutya, és a menhelyen már oda, menhelyre már ezzel a névvel érkezett, mi megtartottuk. És adtak hozzá szelencét is, vagy azt? Nem. Azt nem. Ő maga a szelencét. A reménységgel együtt. Őrizzük a reménységet. Ebben a műsorban így azért az elején külön-külön beszoktuk mutatni a vendégeket, mármint hogy a vendégek meg én így közösen együtt bemutatjuk. A Mártinál egy nagyon régi dolognál kell kezdeni, neked is megvan a múltad, ugye? A Mártinál ez a televíziós Vágó István né idézőjelben, tehát a Vágó István műsorában, mint asszisztens, mint riporter asszisztens, vagy műsorvezető asszisztens, vagy társműsorvezető. Nehezen találtam én is a titulust. Társműsorvezető. Hogy házi asszony, asszisztens, műsorvezető asszisztens, valahogy a három közül nem tudom, melyik a legpontosabb. Általában a házi asszony maradt, de ez sem fette teljesen. Én voltam a Márta is kész. Te voltál a Márta, és hát a Bálintról annyit, hogy én meg a Sájgája már nagyon híres lett nagyon hamar, és az majd egy kicsit később, de akkor először ezt a vetélkedőt, ezt azért egy kicsit ragozzuk, jó? Mert ültél Márta itt a Vágó Pistával együtt. Bizony. És ugye nekem az a szörnyű tapasztalatom, hogy nagyon sokan velem együtt, így, amikor így beszélünk róla, összetévesztik azzal a betűforgatós vetélkedővel, pedig ez nem az volt, ráadásul a betűforgatós, azt ha jól emlékszem, nem is a Vágó csinálta. Nem, a Klausmann Viktor és a Gajdos Tamás. És a Prokop Dóra forgatta a betűket. Igen. Egyébként valóban keverik, nem tudom miért, mert két teljesen más struktúrájú műsor, valószínű, hogy egy időben ment a két műsor. Most ennek mi volt a címe? Mindent vagy semmi. A megszokott kép következik. Most Bencéhez Márta érkezik. A Minolta fényképezőgépek a műszaki fejlesztés csúcsát jelentik. A Minolta új technikai csodái közé tartozik ez a teljesen automatizált Kinon Mini. Mindent tud. Egy profi gép amatőröknek. A Minolta fotó ajándékának értéke 7300 forint. Az már biztos, hogy én ide most utoljára jöttem, de nagyon örülök ennek az ajándéknak, egy stílszerű fényképezőgép, amiben meg lehetne örökíteni ezt a pillanatot, ha Bence megvásárolnám. Ha megvásárolnám. Hát, ha már ennyit kockáztatott. Emlékezni fog én erre, azt hiszem, fénykép nélkül is. Ez így. Nincs jobb végszónk, ha jól értem Bencét, ugye? Úgyhogy reklám után a harmadik forduló. Ez egy ilyen alkú helyzet volt, amikor te szóba kerültél, igen, vagy amikor te kaptad meg a szót, ugye? Hogy, igen, hogy azt elfogadja, nem fogadja, stb. Igen. Stb. Igen. Nem volt túl hálás feladat. De miért nem volt hálás? Mert nyilván, amikor nyerésben volt egy játékos, és a nézők megkedveltek egy-egy játékost, aki már egyre jobban közelített az autó nyereményhez. Akkor jött mindig egy nő, vagyis én, és megpróbálta ugye a pontjait elszedni. Holott a néző annak drukkolt, minél több pontja legyen, és megnyeri az autót, és akkor én ott megakasztottam ezt. Jó, nyilván ennek meg volt az izgalma, meg volt a játéka. Na de azt mondtad, hogy nem volt népszerű, tehát te kaptál arról konkrét visszajelzést, hogy ezt nem szerették, igazából a nézők, nem hogy kaptam. Te meg akarod, mert nem, nem csak kaptam azt hallottam, hogy ez a csodálatos lány ott a Vágó mellett milyen szuper. Nem kaptam, csak én sokszor úgy éreztem, hogy nem hálás feladat a pontjait elrabolni. Akinek esélye volt rá, és olyan tudása volt, attól még egyébként megnyerte az autót, tehát én nem akadályoztam meg senkit az autó nyerésben. És ez a játék, ez a párharc még folytatódik, de mondom inkább a választást. Paulának még nincsen ATM kártyája, és a Mezőbank a magánbank számlájára 47000 forintot tehet rá ebből a nagyon szép páncélszekrényből, ha Paula úgy dönt, de dönthet természetesen úgy is, hogy esetleg ezt a Hyundai Elantrát próbálja elvinni a célmotorztól, illetve tőlünk. 10 másodperc múlva döntsön.
megpróbálom. Jaj, de örülök, hogy folytatódik ez a nagyon izgalmas párharc. Gratulálok, Paula! Tehát az ott doktornővel, Kővári Tiborral és a új játékossal találkozunk legközelebb. Viszontlátásra! Bálint, tudsz hallgatni a feleséged mellett, mert még lenne egy kérdésem hozzá, még egy picit. Nagyon egyébként odahaza, minden nap. Igen, odahaza beszédes? Igen. Nem. Ő a beszédesebb. Igen. Igen? Igen. Tényleg? És te igen. Csak, hát akkor meg most megadjuk neki a lehetőséget, hogy érezze, mert egy meglepő kérdés következik, lehet, hogy meglepő dolog számodra, hogy én beszéltem akkoriban kollégákkal, főiskolásokkal, olyan emberekkel, akiknek némi köze volt a főiskoláshoz, és főiskolához, nekem meg valami beszédtechnikai tanárhoz elkérem, mert nem mindegy. Tehát az a lényeg, hogy azt mondták, hogy nagy hülyeséget csinált ez a Márti, mert hogy elment a tévébe, pedig őt felvették a színművészeti főiskolára, hát ami hát ilyen fantasztikus dolog volt, mert évente ilyen 10-12 embert vettek fel. Első kérdésem az, hogy igaz-e, hogy téged akkor felvettek a főiskolára? Igaz? Nem felvettek a főiskolára. A második kérdésem, hogy tényleg olyan hülye voltál, hogy ott vagy a főiskolát? Ez nem ennyire egyszerű, tehát nem tudok se igennel, se nemmel válaszolni, mert tulajdonképpen én nem döntöttem, hanem helyettem döntöttek. Tehát nagyon röviden úgy történt, hogy én nyári munkát kellett. Tehát túl voltam az első éves főiskola, Kerény Imre osztályában jártam prózai szakra, és véget ért az évad, vagyis hát az első tanév. És nyilván, mint diák, kerestem nyári diák munkát. Így találkoztam egyébként a Gajdos Tamással. Uh-huh. És akkor... Aki manöken is volt annak aki idején. Aki manöken is volt, sőt, a Model Triónak volt a menedzsere, tehát ő valamikor zenei produkciókat menedzselt. Uh-huh. Nekem pedig volt egy barátnőm. Három ilyen modell csaj volt, akik énekeltek. Igen. Az, hogy énekeltek, arra már emlékszem, én nem voltam nagy rajongójuk, de azt hiszem, hogy a Bíróica, Sütő Enikő. Igen, és a Márta szerintem, ami a, aha, aki a sugár. Aki a sugár, igen. Igen. Hát én megkerestem a Gajdos Tamást. Líner Márta, bocsánat, Líner csak Márta. Azért, hogy nehogy, igen, nehogy igen, itten igen, kihagyjuk igen. A nevét, igen. Igen, azzal, hogy volt egy válogatás albuma a Dolly Rollnak, uh-huh, amin Tóth Bea barátnőmmel szerepeltünk, uh-huh, és több dalt is énekeltünk. És az aranylemez lett, sikeres lett a lemez, és hát fellépéseket szerettem volna nyára szervezni. És akkor a Gajdos Tamás mondta, hogy ő már nem foglalkozik ezzel, ő már a Szerencsekerék műsorvezetője, uh-huh, de hogy nagyon sok műsor indul, uh-huh, és menjek be egy castingra. És akkor kérdeztem, hogy de hát akkor bemegyek a Tóth Bea barátnőm, hogy énekelni kell? És mondta, hogy hát nem tudja, tehát, hogy énekelni kell, de hát menjünk el. És a Bea barátnőm nem ért rá, akkor Balatonon volt, és én így elmentem egy ilyen válogatásra, ahol hosszú sort kellett, nagyon sokat kellett várnom, rengeteg fiatal ilyen modell volt. Tudom, hogy valami nagyon jó. Ott hagyod az egészet, vagy nem egy pillanat, tehát kitartó voltál? Már hogy a sort. Nagyon jó könyvet olvastam. Ja, valami nagyon jó regény volt nálam, és egyszer csak mondták, hogy te jössz. Bementem egy ilyen stúdióba, kamera, és lejött egy úr, mondta, hogy itt van egy televízió, feladat az, hogy ezt el kell adni a kamerának. Nem kell énekelni? Nem, énekelni nem kell. El kell adni a televíziót a kamerának. És hát nyilván ez számomra olyan volt, mint egy főiskolai helyzetgyakorlat, és valamilyen, hát ilyen viccet csináltam ebből, jó formában voltam, biztos jó volt a könyv, tehát jó kedvem volt, úgy értem, és így jött belőlem a szó, hogy nagymamák horgolt terítőt tetnek a tetejére, itt kell bekapcsolni, és ilyen nagyon sokáig, de legalább egy 5 percig így monologizáltam, és akkor egyszer csak valaki azt mondta, hogy köszönjük. Hát ez olyan kellemetlenül hangzik, hogy biztos azt hiszik, hogy bolond ez a lány. És így kullogtam ki a stúdióból, és akkor jött a Vágó István, a Kós Gyuri, aki rendezte, mondták, állj. És akkor ez így kezdődött, leültünk beszélni, mondtam, hogy de hát én főiskolás vagyok, mondták, nem baj, de ez most, én kellek nekik. Egy hónapban akkor 3 napot forgattunk, és az alatt, egy nap alatt 4 vagy 5 adást vettünk föl. Hát utána Kerény Imre tanár úrhoz vezetett az utam, és elmondtam ezt a lehetőséget, hogy milyen műsor indul, egy műveltségi vetélkedő Vágó István, nyilván ezzel járt egy olyan gázsi, ami nagyon messzebb volt az én akkori főiskolai ösztöndíjamtól, és akkor azt mondta Márta... Ez hány mamod, mikor volt? 91-ben volt. 91-ben?
91-ben. Hát akkor, nem, akkor én már akkor... 92-ben. Én már akkor éltem. Nem, én már akkor éltem, és akkor ilyen 10.000 forintos havi fizetés, az már nagyon jó fizetésnek számoltott havi fizetésként. Igen, bizony, még bizony. Kevesebb is, ilyen 8-9, emlékszem, hogy egy főszerkesztő keresett ilyen 9 körül, és te mennyit akkor, ha már itt tanít? Hogy mennyi volt akkor a gázsim? Hát igen, azért ezt fedjetitok. De az ösztöndíjamat elmondom, hogy az 5.000 forint. De 6 évi volt a havi gázsid? Tarsítokba bevárul, hogy 6 jegyű volt. Nem, teljesen más volt. 6 jegyű volt. Nagyon ügyel vagyok a matekhoz. Az ösztöndíj mi volt? Az ösztöndíjam az 5000 forint volt. Miért? És nyáron nem volt ösztöndíjam. Figyelj, te ne vidd el más vágányra a műsort. Sokkal érdekesebb, amit mondok. De sokszorosabb volt a 10.000-nek, nem a havi pénz. Nyilvánvaló. Na, hát heti 5 adás volt. Most számolt ki az adásomként, hogy na. 100 forint. Jó. Szóval elmentem Kerény Imre tanárúrhoz, elmondtam az egész. Bocsi, az osztályfőnök volt? Ő volt az én, igen. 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 És ő nagyon felvilágosult volt akkor is, már is azt mondta, Márta, ezt el kell vállalni, mert ez olyan népszerűséget fog magának hozni, megismeri az ország, maga tehetséges, maga így is lehet színésznő, legfeljebb más úton, egy évet halasszon, próbálja ki, legyen népszerű, egy év múlva visszajön föl. Jó. Hát ez azért nekem annyira még akkor nem tetszett, én nem akartam évet halasztani, és akkor jött ez a hétvége, hogy hétvégén lesz. És akkor az iskola titkára a Tiszeker, Tiszeker úr volt, felhívott telefonon, én elmondtam, hogy akkor hétvégén lennek a forgatások, azt mondja, Márta írja le, nem lesz ezzel semmi gond, havi egy napot fog hiányozni, igen. Ó, azt mondja, ezt a rektori tanács, nem lesz ebből baj, írja alá, forgasson. Biztos, persze, aláírtam. Leforgattuk nyáron, szeptemberben elindultak az adások, csörög a telefon, Kerényi tanár úr, Márta maga normális, tehát köszönés, normális maga, mondom, tanár úr, nem, de miért, hogy mit keres maga a televízióba? Hát mondom, tanár úr, hát a Tiszeker úr azt mondta, hogy írásba adta magának? Szóval maga nem szerepelhet a képernyőn, a rektori tanács egy emberként akarja magát itt kizárni. Az azonnal adja be az évhalasztást. Hát akkor összedőlt a világ. Tehát először de beadtad az évhalasztást? Hát előtte nem. De tehát utána... én azt hittem, hát kénytelen voltam. És akkor elfogadták? Persze. No. Akkor ez már majdnem happy end akkor tulajdonképpen. Hát majdnem happy end, de mégsem, mert nyilván egy év múlva a műsor nem ért véget, népszerűsége a műsornak óriási volt, és én abból már kiszállni, akkor nem olyan szerződést írt, tehát nem is tudtam kiszállni, és akkor így a Gornagy Mária Színi Tanodába vezetett a... Hát igen, mert akkor még egy olyan közeg volt, nem úgy, mint ma, hogy ma előny bekerülni a médiába, miközben főiskolás vagy, előny első, másodévesen már forgatni, akkor harmadéves korukig nem is forgatni. Nem is lehetett, Teljesen más volt az erkölcsi norma ott, mint ma, és akkor ez nagyon szemet szúrt a Mártinak, miközben rá talán 5-6 év múlva ugye elindult az első kereskedelmi tévé, aminek a reggeli műsorvezetői csak színészek voltak. Tehát, hogy onnantól meg már egy fonák helyzet lett, de a Márti addigra már nem. Kicsit úttörője voltam ennek a dolognak, nem mindig zökkenőmentesen, de egyébként az egy év halasztás alatt a Madách Színházban játszottam. Tehát a tanár úr engem, akkor ő volt a Madách Színház igazgatója, oda vett, és én akkor tehát egyszerre forgattam, és a Madásban nagy alázattal játszottam kisebb-nagyobb szerepeket. És akkor Tanoda, és akkor Székesfehérvár így. Na most ezt a szép lányt te mikor láttad meg először életedben, és mi volt akkor? Ebben a Vetélkedőben te de láttam már? Láttam a Vetélkedőben, persze. Ja, ilyen műsorokat nézzél, te jó Isten. Nem, hát a most fiú ő. A nagymamám nézte valójában, én mindig, a nagymamám nagy fazon volt, és mindig mondta, hogy milyen csinos ez a hölgy, de úgy annyira nem gondoltam ezt így át. Igazából én nem szoktam így rajongani, hogy meglátok valakit oda lenni érte. Egészen 2004-ig, amikor én egy Cyrano című előadásban játszottam, és a művésznő lebetegedett, aki játszotta, de egy nagyon fontos előadás jött, teltházas előadás, és de a Márti... De mit játszottál abban az én, hát kezdetben Cyranót, és később Krisztiánt. Ne, egyre szebb lettél, és akkor azt nem, mondtad, hanem, nem, a premierre... Ez egy rendezői ötlet volt, hogy miért kell kifejezetten
rossz megjelenésűnek, teljesen hátrányos helyzetűnek, a Cyranónak, csak egy testi hiba legyen, nem kell több. A többi az, tehát, hogy legyen benne lehetőség, legyen benne még egy olyan, hogy ú, csak az az orr ne lenne. Tehát nem kell mindig, mint Depardieu-t képzeljük magunk elé, hogy egy nagy, pocakos, púpos hátul, nem, egyáltalán nem igaz, mert az, az nem lehet valójában jó párbaj törvívó. Tehát az, az, ami egyébként le van írva róla, az nem jelenik meg. Itt csak arról van szó, hogy nagy az orra, ezáltal visszataszító a nőknek. És azért én nagyon szerettem volna kipróbálni Krisztiánt is, az is megadatott, és pont abban az előadásban a Márti beugrott. Nagyon nem fogadta a közeledésemet. Tehát a Krisztián az, aki valójában a Roxán szerelme. Tehát aki jó csak azért, hogy ő nevében próbál udvarolni ugye a Cyranó, tehát a Cyranó levelei, mondatai, baleszt szerelmes a Roxán, nem valójában. Tehát ő neki nem csak lelki, hanem testi kontaktusa is van a Roxánnal. Nem, ez nem derült ki. Hát egy csókolózás azért van. Krisztián, igen, bocsánat. Hát az is már testi kontaktusa. Igen, te számításod szerint nem. Most eszembe jutott, hogy én nekem Gizdának kéne lenne, mint a Mártiból, mert az előző műsor az egy passió résztvevőivel, tehát itt volt Jézus Krisztus a Márti helyén, itt volt Poncius Pilátus, sajnos Szűz Mária nem jött el, de beugrott helyette a díszlet jelmeztervező, igen, és akkor, ja már mint hogy te voltál már Mária Magdolna. Mária Magdolna, hát musical gálán, igen. Poncius Pilátus a fő producere volt ennek, és kérdeztem tőle, hogy hát esetleg én egy kicsit beugorhatnék a Krisztusnak, és hát ilyen viccelődésből, és elmondtam ezt a Mártinak, mire Márti, mondd meg, hogy mit mondtál, hát vállalom. Én a kajafást osztanám rád. Jó, hát... Isten, a kajafás... Bocsánat, egy nagyon jó szeret, az nagyon jó. Nagyon jó. De azt akarom megtudni, hogy a kajafás az túl súlyos a te... elképzeléseid szerint? Nem, az egy tekintét parancsoló. Tehát egy sovány szép férfi az a kajafás. Hát így más. Az ő esetében, nem vagy őszinte, mivel, nem őszinte. Mivel egyházi vezető, az ő helyzetében a szexus az másodlagos, az elsődleges ugye a határozottság, ebben az erély, a tekintét parancsoló megjelenés, tehát hogy ezek ezt a... Úgy bírom, hogyha valaki dagadt, az mondják, hogy tekintét parancsoló megjelenése. Nem feltétlenül. De egyébként ezt nem ez lett fontos egyébként a kajafásban. Beszéljünk egy kicsit a Shy Guy együttesről, ugye te... Én 90-es években kerültem a Botka Valéria féle musical stúdióba, ugye ezt már ők kikerültek a rádió gyermekkórusa vezetéséből, és akkor csináltak egy musical stúdiót, én oda jelentkeztem, ott olyan csodálatos évfolyamtársaim voltak, mint Berecki Zoltán, Arany Tamás, aki mai napig aktív színész, és nagyon ismert színész, és egy borzasztó jó közeg volt, én már 93 márciusában debütáltam, ugye szinte gyermekként még a Vidám színpadon, egy Bodrogi Gyula rendezésben, és innen... egyébként kevesen tudják rólad, hogy te már nagyon régóta, tehát nem csak most vagy színpadon színészként, hanem már nagyon régóta. Hát itt majd mindjárt el is mondom, hogy ez valójában hogy volt, mert onnantól egyenes út vezetett a Miskolci Szabadtérire, aztán leszerződtem Tatabányára egy teljes évadra, és ott ért a telefon, hogy valójában ez a kifele marketingként elhangzott meghallgatás, meg meghirdetett, ez valójában abból állt, hogy a szakmán belül szóltak egymásnak, és mindenkit elhívtak. Valóban volt egy ilyen meghallgatás, csak nem úgy, mint ma egy X-faktor, hanem biztosra mentek, szakmából kerestek fiatalokat, akik legalább 4-5 éve benne vannak, akár táncosként, akár színészként, énekesként, úgyhogy jött olyan fiatal ember is, aki egyébként egy hajóról érkezett haza, mert már volt akkor is, aki hajóra ment. Más világ volt, más helyzet volt, és öten kiletünk választva, fél évig próbáltunk, csak próba, semmi koncert, amikor... Ki volt ennek a producere? A Kozsó. A Kozsó. De egy utólagos fejjel én azt mondom, hogy ennek valójában a Jós István volt a mozgatórugója. Mint ahogy a Zoltán Erikát is őrette, a TNT-t is, Zsédát, tehát hogy a valódi nagyságokat, ami mögé, tehát azt gondolom elintézni, hogy 98. március 8-án megjelenik a lemez, és április 11-2 volt a Neoton visszatérő koncertje a BS-be, és mi nem előzenekar, mi meghívott vendégzenekar voltunk. Tehát... Mondjuk ebben a különbséget nem nagyon látom, hogyha előtte vagytok. Az előzenekar most... arra szolgál, hogy felhúzza és a közönség. És volt előttetek egy előzenekar? Nem. Hát ne otthon koncert közben, lejöttem a közben voltatok? Közben, nem előtte. Közben. Ja, bocsánat, tehát nem előtte, hanem közben. Nem. Ja, hát ezt látod. Igen. Ezért kellene többet. Három dalt énekelhettünk el, akkor még 14 000 ember fért oda be. Igen.
ez a tipikus, hogy elindulok a színpadra, és arra emlékszem, hogy lejövök, tehát hogy ilyen borzasztó nagy megterhelés volt lelkileg, de egy hihetetlen jó élmény. Na most az, hogy playback vagy nem playback, ott nem lehet, tehát egy élő koncerten, hogy... Jó, csak hát én nem értek hozzá, te értesz hozzá. A 90-es évek műfaji sajátossága volt a playback, de ez nem keverendő össze. Ezt ugye a 60-as évek Amerikájában fedezték fel a TV broadcastnál, hogy borzasztóan megdrágítaná a TV felvételt, ha ott élőben még hangrögzíteni is kéne. Igen, akkor igen. Mondjuk egy dobra csak 12 mikrofon vagy 8, attól függ hány sávon tud rögzíteni az adat magam. És akkor kitalálták, hogy legyen egy playback. Ez egyébként a most nem újra divatba lendült életrajzi feldolgozások, ezt nagyon gyorsan be is mutatják, pont a Queen filmben van benne, hogy a Freddie Mercury közlőgyök nem énekelnek, ők csak élőbe akarnak, és mondja a BBC, hogy akkor arra van az ajtó. Tehát, hogy ez egy műszaki megoldás volt, ami abba csapott át a 90-es években, és most nem mérlegel vagy előjelként mutatva a kollégákat, hogy olyan végtelenül kevés felszereltséggel rendelkeztek vidéken hangtechnikailag, hogy tényleg volt olyan helyszín, ahol így kellett fogni a CD játszót a hangtechnikusunknak, különben nem ment volna le a zene. Tehát hogy ilyen fél playback volt, hogy ment a zene? Leginkább, igen, természetesen volt playback is, de a élő koncerten élő volt. Tehát, hogy ez a playback azért nem ördögtől való. És mind az öten jól tudtatok énekelni egyébként? Szóval nem volt olyan, hogy valaki csak a nincs egyforma szinten senki, inkább az volt benne a jó, hogy öt teljesen különböző karakter volt, és még meg is tudtunk férni egymás mellett. Tehát azért nem volt az, hogy fújtunk egymásra, sok korabeli zenekar azért ment szét, mert nem, mégis ők is valahogy összelettek rakva, de nem jöttek ki valahogy jól. Biztos, hogy én vagyok rossz megfigyelő, de ez egy komoly kihívás volt, hogy megtaláljalak téged. Tehát úgy néztem meg először, hogy nem olvastam el semmit, csak néztem a Shy Guys képeket. Ugye a Shy Guys az ilyen szégyenlős fiúk, vagy valami Félénk fiúkat jelen. Elég komoly kihívás volt, nem, mert ugye fekete hajjal voltál. Így van. És... De hát ezzel nem vagy egyedül. Egy vagy két évvel ezelőtt egy nagyon-nagyon neves női magazin, a Hogy volt X évvel ezelőtt című rovatba berakott bal oldalra engem, jobb oldalra meg egy teljesen más fiút a zenekarban. Úgyhogy, és az egy neves szaklap, tehát hogy nem vagy ezzel egyedül. Én azt gondolom, kell tudni, hogy a Martin voltál, ugye? Igen, de azért azt mondd el, hogy miért voltál Martin? Mindenkinek kellett nevet választani. És én a Chris nevet kaptam volna a Kozsóta, de mondtam, hogy ez nekem nem. Chris. Mint Christian, csak ugye amerikai a song. Chris, igen. Mondtam, hogy nekem nem, úgyis én Márton napján születtem, és a Martin az meg spanyolos hangzású, édesanyám ágán spanyol vagyok, ők politikai menekültek ugye a Franco diktatúra elől, és akkor én ezt így jónak láttam, én meg azt mondta jó. És tudsz is jól spanyolul? Igen, anyanyelvi szinten. Most is holnap megyek, nagyon sok spanyol film forog, mindig van egy ilyen bemutató, most már ott tart a filmvilág, hogy otthon vegyek föl egy mobiltelefonnal egy 5 mondatot, azt elküldik, és az alapján választam, mert itt tartunk. Holnap lesz a beszélgetésem a rendezővel. Nagyon szeretem, nehezebb, hogy édesanyám 2009-ben itt hagyott, azóta nem beszéltem, vagy néha a rokonokkal, ha fel tudom őket hívni, vagy ők hívnak engem, de ez egy érdekes dolog, mert én például csak egy évet jártam óvodába, mert 5 éves korom még a nagymamám nevelt, és nem beszéltem magyarul. Úgyhogy... De ahhoz képest egész jól megtanultál. Ugye? És ilyen, amikor dühös vagy valami, akkor nem, hogy egy karamba vagy ilyeneket, mert ugye ezt... Hát próbálok itt feljönni a feladathoz, de hogy a Mártinál... Mi mindenre jó a 15 év? Olyan szokott lenni, hogy én olaszul beszélek. Na most azért a két nyelven vannak hasonlóságok. Nyilván én nem tudok spanyolul megszólalni, a Bálint sem olaszul, de azért úgy megértjük. És ha szeretnénk olyasmit megbeszélni egymással, mások előtt... Nem kell a plénumnak, akkor én olaszul mondom, ő megérti, és spanyolul mondja nekem, hogy megértem. Értjük. Így szokott ez lenni. Nézd rám és érezd, baby, igen, a vágytól. Félek, ha véletlenül hozzám érsz. Nézd rám és érítsd meg, most te legyél bátor. Amit mástól megkap, az csak tőlem kér. Yeah.
Na most a szép szőke hajadat, az befestették feketére, ugye? De nem éreztem én ebbe gondot. Volt a szűk baráti köröm először megdöbbent, hogy milyen hülye vagyok. De tényleg egy olyan kort kell elképzelni, amikor minden még gyerekcipőbe járt. Tehát még nem volt ez a marketingvilág, nem volt semmi. Akkor este az M1-en 8 óra után bármikor lement az ember, az másnap félisten volt. Világhírű volt, igen. Abszolút. Egyszer kellett lenni. Hát a popzenében ez nem egy idegen dolog, hogy refestik fiatal srácok a hajukat. Mondtad, hogy a Márti tetszett neked a Vetélkedőben, te ezt a Shy Guy-t, ezt láttad? Láttam, igen. És bocsánat. Na most bocsánatot kérek, Szali, így ilyen nagy... Szerintem ne feszegessük nagy, kérdés, mert de, nem is én tetszettem neki az együttesből. Várja, de előbb én jövök most, Hát figyelj, jó. Azért ezt a Jézus Krisztusos dolgot, ezt egy kicsit a kajafással, ezt egy kicsit itt eltolta, úgyhogy most a következő kérdésem van, hogy... Pedig egy nagyon jó kedveltél engem. Én most próbálok ilyen nagyon finoman, diplomatikusan fogalmazni. A kajafás ez egy isteni. Férfi lennék, a kajafást akarnám eljátszani. A Jézus Krisztus szupersztárból legalábbis. Kérdezzek már, hát figyelj már. Otthon is ilyen? Igen. Milyen vagyok? Van ostor neki? Hogyne, hát a lovakot kell. Van neki, de nem kell neki, nem. Hadd kérdezzem már megoldja meg ezt, mert nézd meg, ilyen libaboros vagyok, mert félek ezt megkérdezni, de megkérdezem. Na mindegy. Szóval, hogy volt egy olyan duma, hogy ezt a Shy Guy együttest, ez ahogy így előtt, ott így a lobogtattátok az inget, meg, hogy egy ilyen kis melegség lengi át. Igen, és hallottunk róla mi is. Na most akkor innentől kezdve mondjad, hogy mi a véleményed, mi volt a véleményed az együttesről, meg ezt a drága embert, a Martint, azt mennyire vetted észre? Hát amikor a Shy Guys nagyon a toppon volt, akkor nekem egy zenész fiú volt, barátom igen. Kapcsolatban voltam vele, és egy ilyen emlékképen maradt meg erről az egészről, hogy valamikor ment a Hello a televízióban, és én leszóltam egy kicsit a produkciót, és akkor a Back to Black-nek volt a zeneszerzője és a gitárosa, András, és ő kiokított engem, hogy várjál, ne szóld le őket, mert ők nagyon jó énekesek, és ismerem, és mondta a anyakönyv vezet születési nevüket, hogy ő ismeri a fiúkat, hát, és hogy ők nagyon jó énekesek, igen. És én ne tegyek rossz megjegyzést rájuk, ez maradt nekem meg. Ez rendes akkor, dolog volt. Én akkor a 90-es évek végén én nagyon sokat dolgoztam, tehát akkor volt a főiskola, a műsor, tehát hogy én annyira nem mélyedtem bele ebbe, csak ez maradt meg, hogy egy, igen, és egy férfi zenész védte meg a zenekart, hogy ők jók, ők tudnak. Na most Bálint a haveri körben, az aranyok körben nem ugrattak téged ezzel, hogy van egy ilyen kis feeling ennek az inkább hát azért mindenki képben volt a baráti körben, mindenki el akart jönni koncertre. Tehát, hogy hagyj menjünk veletek, de egyrészt nem fért volna be a kocsi, másrészt, hogy nagyon kemény szerződésünk volt, tehát hogy ez nagyon... És a fekete hajad az hogy tetszett? Furcsa volt elsőre, de annyira akartam csinálni, nem érdekelt. Semmilyen külsőség nem érdekelt. Annak ellenére, hogy fél évig folyamatosan edzőterembe volt kötelező járni, meg táncórákra, de a táncórák, akkor én már 10 éve táncoltam. Hihetetlen jó tanároknál, és nekem az egészet volt egy különösen kedves tánctanárom, a Cakó tanár úr, és ő egy operázi szólótáncos volt. És valahogy ő mindig örült annak, ugye már akkor is divat volt, hogy nagyon kevés fiú táncolt, és így mindig lányok vannak az órán, de ő mindig olyan jó ízűen és jó irányba próbált terelni, ugye egy kamasz fiút, aki állandóan csak csajokat nézi táncórán, és nem ez történik, ugye. És te a balettet azt tudod? Tehát mondjuk spiccen hát néz, azért meg most öröksz, meg ilyeneket valljuk be azért, csinálni. Hogy az évek elteltek, de a kifejezéseket bármikor, hát most mondják, mit kell csinálni, hogy elmondja franciául az oktató, akkor meg tudnám csinálni. Természetesen nem abban a kivitelben, nem olyan minőségben, de tudnám, hozzá tudnék tenni. Hát, ha már a Shy Guysnál tartunk, akkor a fehér hattyú szerepében azért szívesen megnézélek téged. Hát ez azért a tütű az elég durva nézne, de nem. Szóval ez egyébként akkor volt ennek ilyen felhangja. Pár évvel ezelőtt hárman már csak nemeten elkezdtük újra folytatni, rengeteg retro fesztivál van. Ez leírhatatlan, hogy mennyi helyre hívnak. Most két hete voltunk itt Budapesten, 10 000 ember volt kint egy ilyen nagyobb retro
megmozduláson, és ugyanúgy énekelték a fiúk meg a lányok. Tehát ez valószínűleg annak a kornak szólt, meg azoknak a fiatal srácoknak, akik kicsit túlbuzgó önbizalommal próbálták magukról elhitetni, hogy jó srácok vagyunk, és azért a lányok akkor aktuálisan oda voltak. De az ember próbál ebből gyököt vonni, meg sokkal inkább fontosabb volt nekem a szakma, hogy én énekelni akartam, zenét akartam szerezni, tovább lépni, menni előre. Természetesen, ha már Kerényi tanárról volt szó, hogy 98-ban én is jelentkeztem a főiskolára, és egy nagyon érdekes véletlen folytán el kellett volna dönteni. A második rosta után már mondták, hogy ez így nem biztos, hogy fog menni, halasszak évet. Kerényi tanár utána jött és mondta, hogy de nekem el kell jönnöm a Madácsba addig, és ő nagyon szeret nekem egy segédszínész státuszt, és nagyon tetszett, amit csináltam. És egy napon volt a szerződés aláírása a Ságásznak, és illetve a munka szerződés aláírása a Madácsba. És én annyira emlékszem, hogy így nem tudtam, egész éjjel nem aludtam, és aztán mégis a Warnerbe mentem be, akkor is utána egy óra múlva már ültünk Hajas Lászlón, akarták mosni a hajamat, és akkor a legendás művészeti titkárnő hívott engem, hogy hol vagyok. És jaj, elfelejtettem telefonálni, elnézést, de hogy ez történt, elmondtam, semmi baj. És 2006-ban a Fehérvári Színház megnyitó, ez 8 évre rá volt. Én a sorszélén ültem, ezért vártam a szünetben, hogy mindenki jön, és megy. És mit néztél meg? Csongor és Tündét. Nem az Olivért? Nem. Ja, jó. Azt keverjük, az 97-es. Ja. Igen, ez még egy évre rátörtént. Jó. És egyszer csak érzem, hogy áll mögöttem valaki, aki valamit akar kérdezni. És megfordulok, és a tanár úr ott állt a ráterített kabátjával állt, és na, megérte? Ezen azóta gondolkozom egyébként, mert amikor véget ért az együttes, akkor nagyon sok színházban mentem el szerencsét próbálni, de pont az a 4-5 év maradt ki, amíg a velem egykorúak nagyon sokat fejlődtek, technikailag, tudásilag, sokkal előrébb jártak, és alkatomnál fogva még vidéken sem csinálta meg azt egy rendező, hogy berakott a főhős barátjának, mellékszereplőnek, mert megjelenésileg az a karakter vagyok, akinek a főhős kellett volna játszania, és nem illett volna bele a sorba. Pedig nagyon sok jó te darabban... Te hajlandó lettél volna ilyen. Én igen, én meg is tettem, mert Győrben egyszer volt is egy ilyen szinte teljesen Unterman szerep, de én teljesen örültem, hogy benne lettek. Volt 5 sor, amit elénekelhettem, meg 10 mondatom, de teljesen örültem annak, hogy pár évvel előtte még ugye lerángattak a színpadra a fiatalok. Aztán később Veszprémbe kaptam ezt, egy ősbemutató... Ezt is akartam kérdezni, bocsánatot kérek, tehát ez a lerángattak a színpadra a fiatalok, volt. Szóval ezek főleg nőnemű jellegű ezt, fiatalok nem, csak voltak, nők. Ugye? Csak nők csak voltak, nők. Igen. És hogy ezzel a... Ugye, ez azért ne feszeged, mert az irigy férfiak mondták ezt mindig rájuk. Na, akkor is, hát teljesen mindegy. Akkor én vállalom az irigy férfi szerepét. Már a 2.0, hát igen. Az a kérdés, hogy hát ha téged nem zavar, akkor jó, én imádom, most is jön nekem a rajongók. De annó akkor ebben az 5 évben, ebben... Én azt gondolom, hogy ebben tehát volt egy olyan partnered, párod, akivel te jártál akkor, vagy pedig egyszerűen nem? Akkor én is egy szakmabelivel voltam, egy lányegyüttes egyik tagjával, de minek által mi aláírtunk egy szerződést, nem lehet partnerünk, ezért sehol nem jelentünk. Jelenhettetek meg, de másokkal megjelenhettetek, vagy? Senkivel sem. Szóval itt lennének kérdéseim, csak nem illik nem, ezeket senkivel a kérdéseket. Nem, senkivel, arról szerződés volt, és komoly pénzösszeg volt odaírva, hogy lenne. Mi van. Tehát lenne, figyelj, de bár most itt lenne kérdésem, de azt én nem tehetem fel, de viszont ha te akarsz valamit vallani, bevallani, akkor most itt a lehetőséged. Figyelj, az ember fiatal, férfi, teljesen jól esik neki, hogy udvarolnak, vagy fordított a helyzet, de én nem voltam azért az a féktelen nagy randalírozó fiatal. De az a totális önmegtartóztató sem, ugye? Nem kérdezem, a totális önmegtartóztató sem voltál? Kicsit megvan az emlékező tehetségemben. Régen volt, hogy is volt. Az a hajas, nem, amit csinált. Nem emlékszem. De figyelj, azzal egyébként 5 klasszissal gyengébb külsőd volt azzal a fekete hajjal, nem? Vagy, és még mindig szuper pasi volt. Hát figyelj, én nem tudom igazából tényleg ez a... Egy más a tini rajongás, meg igen. Más a valós tartalmi kapcsolat, amikor az ember valakit meg akar ismerni. Aha. Volt olyan, hogy tényleg azt éreztem akkoriban, hogy éppen nem volt senki, hogy én nagyon szeretnék megismerkedni egy hölgyel, nagyon szimpatikusnak talált. És rögtön ő kezdte, hogy na, te beképzeled, mit akarsz? Tehát, hogy volt ennek fordítottja is, aha, teljesen, igen, de nem volt ez a hát túlnyomó vannak, vannak ilyen prekoncepciók. Na most el kell árulnom rólad, hogy tehát, hogy így ezzel a hajjal, ezzel a külsővel, szóval én meglepődtem, amikor először láttalak ilyen
pár hónappal ezelőtt döbbentem azon meg, hogy te valójában egy sokkal jobb képű, beszélnem, meg kéne tanulnom, komolyan meg kéne tanulnom. Tehát, hogy valójában egy sokkal jobb képű pasi vagy, mint amilyen a Shy Guy alapján elképzelhető volt. És aztán mostanában így, amikor összetalálkoztunk, és most nem a te saját inged van rajtad, ezt a Bardóczi Gyula viselte egyébként először a műsorban, mert zöld, folyton, ő fehér ingbe jött, meg zöld ingbe jöttél, és remélem, hogy a kollégák felvették azt a részt, amikor úgy volt, hogy csak a fejed meg a kezed látszott, és semmi más, de viszont akkor az izmaid is látszottak, most nem látszottak. És ezért akkor, adtál rá inget, hogy ne mondtam, látszódjanak az izmaid. Nem azért, hát de így, ezért. Nem, hanem valamit mondtam, és így megütegettem, hogy Bálint, és akkor mondom, hát visszaütsod, akkor itt a gyakorát szartozok, mondom, és akkor aztán megbeszéltük ezt a dolgot. Tehát van egy tökéletes férfi hős, most ezzel a spanyol-izraeli filmes dologgal ezzel mi van? Tehát itt fogsz kapni egy szerepet? Hát ez holnap derül ki. I wish you, kívánom neked. Hát jó, nagyon köszönöm. Hogy mondják ezt spanyolul, hogy kívánom neked? Ez azért furcsa kérdés, mert a spanyol ezt nem így fogalmazza. Tehát ugye, hogy fogalmazza. Szó szerint ezt nem lehet fogalmazni. Igen? Hát, most belekérdeztél jól. Te deseo mucho. Aha. A mucho-t azt értem. Mucho. Te deseo, tehát kívánom neked, de nem is kívánom, hanem szeretném, hogy neked jó legyen. Uh-huh. És ezt más verzióban is ugyanígy mondja? Tehát, hogyha egy fiú van egy lányal, és akkor a fiú azt mondja, hogy szeretném, hogy neked jó legyen, szóval ez abban nem, azért abban a verzióban abban egy más. Ez olyan érdekes, igen, mert hogy ugye a valós szeretlek a te álmó, de mi azt a kifejezést ismerik, hogy te kiérő, de ez az akarlak jó. Beszéljünk lovakról. Tehát van egy szép, sikeres színésznő, van egy nagyon jóképű, sikeres pasas, aki tényleg a Shy Guy-ról még a pénzről nem beszéltünk, hogy sok-sok pénz volt. Nem. Abban a korban az előadók sokat kerestek, de mi az első szerződésben, amit aláírtunk, az borzasztó kevés volt. Uh-huh. De annak ellenére minket ez nem zavart. És akkor ki a Kozsó Kaszált helyettetek? Igen. Hogy... Igen? És nem mondta azt, hogy gyerekek, most én kerestem tízszer annyit, mint ti ötlen együtt? Nem, tényleg nem. Ennyiért vállaltuk el, mi szívesen csináltuk, ott sokkal inkább emberi tényezőkön volt a dolog, amiben nem jutottunk dűlőre, és akkor 10 hónap után elvált a kutyaink. Egy 4 hónapos keresés után átmentünk a Universalhoz, a Hegedűs úrhoz, és akkor ott folytattuk másfél, még 2 évet. Tehát, hogy alapvetően ez egy döntés volt, de egyikünk se akkora pénzért csinálta. Természetesen mire vége lett, addigra már kezdtünk ezen gondolkozni, milyen jó lenne, mert hogy más már BMW-vel jár, meg így, meg úgy, de nem volt ez mozgatórugó, annyira tényleg szerettük volna csak csinálni, és énekelni, és menni. Beszéljünk a lovakról, hogy van egy lovarda, igen, ami a tiétek a lovarda, de nem minden ló a tiétek. De ti ezt el tudjátok mondani, minek mondom én? 2006-7-ben a Komáromi Lovas Színházban, mint alapító tagok, ott kezdtünk lovas színészként debütálni, vagy játszani. Miket akkor játszottatok még egyébként ott? István a királyt. Hát én eljátszottam Istvánt lovon. Én meg Rékát. Az hihetetlen érzés volt, ez nagyon jó élmény volt. Én voltam sámán is, mondjuk egy keresztmetszet, egy gálán, Victoria operett,
lovasok voltak, műzikágál, nagyon sok és nagyon színes indulás volt. Akkor ott volt egy szakmabeli vezető, aki a mai napig a Komáromi Színházat irányítja, Márkos Attila, és akkor Pintér Tibor volt a művészeti vezető. Később ők ketté váltak, és a Tenya is feljött Budapestre, mi akkor már nem voltunk ott. De ez egy nagyon jó világ volt, egy nagyon jó kezdeményezés, nagyon szerettünk ott lenni, de nagyon megfertőzött minket. Az Attila, aki a szakmai igazgató volt, mindig mondta, hogy ne, mert megfertőzöttök, ne akarjatok lovat. És aztán ez egyik persze jött a másikra. Volt. Késő volt, és ugye, akkor már Sóskúton éltünk, és gyakorlatilag ott kezdődött igazán, hogy én egy szép napon bementem a sóskúti nagy lovardába, és oda jártam lovagolni. Egy héten egyszer kimentem terepre, Németh Péter lovas edzővel, és egy szép napon felültem egy Tücsök nevű szürke kancára. Végem lett. Végem lett, Péter felhívta a Bálintot, hogy megvan a Márti szülinapi ajándéka. A ló, hát ez ugye nem és ilyen egyszerű. És megvetted neki a lovat? Hát azért ennél okosabb fiú vagyok. Nem? Most ez így nem mond semmit, de ez egy hannoveri kanca volt, egy világbajnok felmenővel, tehát így az árát szerintem így körbeírhatjuk. Nem volt realitás ennek a vásárnak. Összegeket nem mondjátok ki, szóval nem mond. Ő sem mondta ki a gázsiát. Hát itt tanította mindent, a nagyanyám. Hogy semmit, na mindent, de hogy alapvetően én próbáltam arra tendálni a dolgot, és ez szerintem egy teljes realitás is volt, hogy a Péter, aki volt a ló, én mondtam, hogy ez nagyon szép, de láthatólag kívülről, én úgy érzem, hogy akkor még nem neveztem magam lovasembernek, hogy ez nem így működik, hogy én holnaptól otthon etetek három lovat. Tehát ez olyan felelősség, olyan méret, olyan teljesen más életvitel, akkor rendelkeztünk egy hektáros üres területtel, és akkor a Péter maga ötlötte ki ezt a koncepciót, hogy gyakorlatilag ő megcsinál mindent cserébe, amikor neki vannak olyan lovai, akiket egy vagy sérült, vagy új, vagy pihen, vagy bármi, miért nem akarja borzasztóan a magas lovardai fenntartást fizetni, azt hozza hozzánk, cserébe mindenre megtanít. És a mai napig atyánk helyett atyánk. Végtelen. Most tanítasz lovagolni gyerekeket például. Hát így indult el, hogy ő mindenre megtanított, és akkor eltelt egy év, vagy másfél év, és előállt a Péter, és mondta, hogy hát van egy ősi mondás, hogy lesz milliómos egy lótartó. Úgyhogy előtte milliárdos volt. Tehát, hogyha ezt sokáig így folytatjuk, akkor ezzel nagy bajba leszünk, hogy mi nem fogadunk bértartókat. Tehát mondom, nem ismerünk senkit, a szomszéd sarki telken két embert, és maximum ennyi. De akkor Péter hozta az első bértartót, akkor ez fejlődött, híre ment. A bértartás az azt jelenti, hogy a lovát ott, ott tartja, van egy szolgáltatás, amiben megállapodik, a lovardával is, ezt a szolgáltatást X pénzért nyújtja. Természetesen ez függ infrastruktúrális helyzettől, van-e fedett lovarda, nincs, mennyire lehet jól megközelíteni. Nagyon sok kritérium van. Ha egy lócsutakolást mondok, akkor az nem esik távolati kezetektől. Tehát az egyáltalán nem. De... És akkor sőt, erre van egy jó történetünk, de mielőtt azt elmondjuk csak röviden, hogy egyszer csak jöttek a bértartók, a szájról, a mai napig nem reklámoztuk magunkat soha, mert még mindig nem olyan, aminek szeretnénk maga a kivitele, de idén nyáron nagyon remélem, hogy úgy alakul, és egyszer csak megjelent egy kereskedelmi csatornán forgattam egy kisebb játékfilmben, ahol az asszisztens jött oda és szólt, hogy Bálint, hogy nektek hallom lovaitok vannak, és az én gyermekem leesett a lóról, nem akarom, hogy lovagoljon, csak nem lehet, hogy elmegyünk hozzád, és akkor így beszélgetsz vele, egy kicsit visszaülteted. Ez olyan jól sikerült, pedig hát elég durva balesete volt a kisfiúnak, hogy egy fél óra múlva lovag volt. És akkor az anyuka kezdte el mindenkinek ajánlani, hogy gyertek ide, mert itt hú, ez nagyon jól sikerül, de szerintem ez minden lovardában így van, jól érezték magukat, és jöttek, akkor tartottunk tábort. Akkor volt már a tavalyi táborban, bár 8 fősre hirdettük, volt, hogy 20-an jelentkeztek, ezt soha többet nem követjük el ezt a hibát, hogy 20 embert fogadunk egyszerre, mert pont az íze megy el, tehát hogy nem, itt nem, megint nem az anyagi a kérdés, hanem az, hogy az, amiért csináljuk, de nekünk nem úgy adta a jó sors, hogy, vagyis hát a sors, hogy nem lett gyerekünk, és így viszont van. Van állandó körülbelül 15-20 tanítványom, akik egész évben járnak, és van rengeteg, aki csak nyáron jön oda, mert mondjuk évközben nem tudja megoldani, hogy kijárjanak. Nagyon jó irány ez. Az a történet, hogy igen, mit bírunk, vagy mit nem, amikor egyszer Fehérváron volt egy operett testünk közösen, és pont előtte való nap felmondott az akkori munkaerőnk, és hát természetesen ki kellett almozni, és a Mártik is hajcsavarók, leondolálta magát, gyönyörűen kis köpesbe, mert igen, van, idő van, jönnöd kell segíteni. Márti nem szólt semmit, fölült a gumicsizmát, és akkor vasvilával a kezébe, kis bangyolókkal,
beénekelt. Hát egy Csendes királynőre, tudod, hogy be kell nagyon. És akkor szépen el is indultunk, gyorsan átöltöztünk, a lószagot megpróbáltuk eltüntetni, magunkra megérkeztünk Fehérvárra, fölöltöztünk, Márti elénekli Szilvia belépőjét, majd rögtön utána egy duett következett a Csendes királynő színpadra lépek, mint Edwin, ránézek, és én még azt láttam, hogy állom a svillában. Én úgy elkezdtem nevetni, ezen ő is nevetett. Rögögörcsöt kapott. Szegény közönséget nem tudtuk felvilágosítani, hogy miről is van szó, azért természetesen magunkhoz képest nem próbáltuk hibálni. Ez néha nagyon rossz, hogy valaki egy szerepben lép a színpadra, már mint ilyen, amikor csak egy részletet vagy egy dalt kell elénekelni, és nem szólhat semmit. Én sokkal jobban szeretem, hogyha ilyenkor megszólal, és azt mondja, hogy nem lehet, az civil, a színházamban az civil. Na, de nem, hát operatműsornál van, hogy vannak átkötő szövegek, szoktunk olyat. Na, igen, meg azért egy bombiván ne, de mondjuk egy táncos komikus alkat igen. Tehát ő csináljon is sót, és csináljon bulit is. A főhősöket, az operett világa szerint inkább csak nézzük. Akkor te egy öntudatos, komoly Bon Viván is vagy, jó? Hát ez, akkor most hát, ezt feljegyeztük meg. Azt szerettem volna azzá válni, vagy fejlődni, de valahogy annak is későn álltam neki egy picit. De én azt gondolom, hogy mindig úgy minden úgy jó, hogy történik. Az élet nagyon szépen terel minket mindig egy irányba, és ezt próbáljuk megélni. Szerkesztési hibám, amit elkövettem, hogy a kettőtök összetalálkozásának a történetét, ugye, hogy a Cyrano, egy picit azért jó lenne, hogyha onnantól kezdve azért elmondanátok, hogy a Krisztián voltál, ő pedig Roxanne, és akkor, egy hogy... Beugró volt, megjelent előttem egy gyönyörű nő, egy végtelenül tartózkodó, de nagyon kedves, és igazából akkor vettem észre az egészben, amikor olyan, mikor én már aktívan játszottam ezt az előadást, hogy olyan tisztelettel és olyan szeretettel próbált segíteni, hogy legyek még jobb. Tehát nem instruált, ez nem igaz, hanem egy olyan végtelenül kedves, alázatos hozzászólása volt, amitől így, egy pillanatra így megállt bennem az ütő, és akkor kezdtem el így nőként nézni rá, de körülbelül két hónapig még SMS-emre se válaszolt, tehát hogy nem, de hogy elkezdtél neki SMS-ezni? Hát persze. Te ilyen próbálkozós ember vagy? Tehát, nem vagyok próbálkozó, de kitartó vagyok. Tehát kitartó vagyok, mert a végén csak... Tehát ezt megérezted, hogy ez valami nagy történet lehet? Nem éreztem. Én nem tudok így gondolkodni érzelmi kérdésben, én szívemre hallgattam, de hát Márti akkor két héttel volt egy esküvő előtt. Tehát akkor bement a szívedbe, vagy nem tudom, ezt is valahogy... Már nem csak kiejteni, én nem tudom, hogy nem fogalmazni. Inkább azt mondom, hogy azt éreztem akkor abban a pillanatban, amikor így kedves volt velem, hogy ez a kedvesség, ez az odafigyelés, ez a szeretet, ez költözöm bele a mindennapjaimba. Erre vágytam. Nem ismertem nagyon, meg nem tudtam róla többet, de ott az a eltöltött másfél órás próba, akkor elmentem mindenhol, megnéztem őt, de akkor is nagyon örült neki, meg kifejezte, köszönöm szépen, és akkor maximum egyetlen egyszer volt, hogy pont nagyon okosan kifundáltam, hogy megkérdeztem, merre megy, és akkor mondtam, hogy én arra szórakozó erre megyek, ami arra van, amerre ő megy, hogy elvinne. Az az egy, ami így sikerült, de egyébként semmi, nagyon te sokáig. Te hogy láttad ezt a pasit? Tehát a nő kálma pasi ott van, leborul nagyon eléd. Szarkasztikus, ezt mondtam is neki, nagyon szarkasztikus volt a humora. Igen? Igen, olyan froclizós volt. Hát nagyon csipkelődős. Na de egyébként a humorán kívül, hát azért, tehát a nők álom pasia, és akkor ott hever előtted, és akkor arrébb rugdostad, vagy hogy? Mert az erül, megint gyerekek, én nem tudok se ragózni, nem tudok se szavakat kiejteni. Ezért vezetem a műsort. Hát hogy láttam? Na, mondjad. Nehéz ezt így megfogalmazni. Tehát mi nem csak a Cyranóban játszottunk együtt akkor egyébként, hanem a popfesztiválban is. Tehát nekem egyébként inkább ahhoz kötődik ez a... Tehát bennem akkor mozdult meg ott valami. De kipróbáltad őt, vagy pedig... Hogy érted ezt? Hát olyan értelemben, hogy a... Mit akarsz tudni? Nem te? Úgy értem, hanem a kitartását, hogy tényleg nem egy éjszakás kalandot akar, hanem tényleg... Hát úgy, igen, úgy tűnt, hogy nem azt akarja. Kitartó volt valóban. Nyilván akkor én hoztam egy döntést az életemben, a múlt lezárásaképpen. Nem feltétlenül érte, hanem tudtam, hogyha valami így becsaphat az ember életében egy ilyen menkő, akkor biztos, hogy az előző dolog az nincs a helyén. És vállaltam azt a kockázatot, hogy akkor viszont ki kell szállnom abból a kapcsolatból. De nyilván ez olyan erős volt, és az élet minket igazolt azért 15 évvel a hátunk mögött,
hogy ennek így kellett lenni. Ez egy sorsszerű találkozás volt, ez most már biztos. Bálint, most egy kis segítséget szeretnék kérni, jó? Telefonos segítséget, hogy most ugye volt az a pillanat, amikor te beindultál, elindultál lelkileg a Márti felé, vagy már ott voltál a Mártinál, és akkor ugye a Márti nem reagált erre. Én feltettem egy kérdést, hogy ott van egy ilyen nőkálma pasi, aki bomlik érted, és akkor, hogy te hogy reagáltál rá? Tehát akkor, amikor még nem fogadott el, akkor hogy reagált? Vagy akkor te válaszolj erre, hogy reagáltál akkor arra? Elhesegetted, vagy azért kedves voltál, vagy hogy? Látod, hogy 100 évvel ezelőtt mennyivel könnyebb volt? Tehát, hogy ment a nő, és csak elejtette a zsebkendőt. Ebben minden benne van, de mégse csinált semmit. De most a Márti ezt tudta tökéletesen. Uh-huh. Mindig volt egy negyed mondat, amivel dobott egy kis, akkor tudta, hogy menni lehet, de semmire nem reagált. Ez engem nem zavart. Hát ez csak mindig egy picit, és akkor annyit. Tehát, hogy ez bőven elég volt. Például mindig az ember kitalál valamit, nekem volt egy kedves dalom, amit nagyon szeretem, és akkor mindig hangosan énekeltem, és már ott a színpad előtt, amikor ugye felmegy az ember, de már befele nem hallatszódik, akkor ezt mindig úgy énekelt, és vártam, hogy legalább reagál rá valamit, de nem reagált, mindig csak mosolygott, kedvesem. Ez is bőven elég volt. De nem nézett rám, csak mosolygott. Ettől izgalmasabbá vált a dolog. Tehát szerintem, amit ma látok, és tényleg rengeteg fiatal tanítványom van, hogy nem tudják izgalmasan élni az életüket, nem érzik, hogy kellene, illetve nem a tartalmat keresik, hanem a külcsint. Uh-huh. És szerintem a belbecs az sokkal tovább elvisz, sokkal tovább életben tart egy kapcsolatot. Lapozzunk máig, te az Új Színháznak a tagja vagy, igen, ugye? Vannak szerepeid, te is szerepelsz egy csomó mindenben, ha jól tudom. Aktívan 2012 óta már nem játszom színházban, viszont 15-ben újra összeállt a Sárgász, már csak hárman vagyunk, vele rengeteget koncertezem, illetve mi ketten csináltunk egy retro műsort. És a Mártival, igen. Mi nagyon sokat léptünk föl, volt kis színházi előadásunk, kétszemélyes, korabeli kabaré jelenetekből, Hacsek és Sajót átaplikáltuk pincérnőre, vendégre. Tehát ez a fél playback-es dolog, ugye? Tehát, hát abszolút nem, mi azt írjuk zongoristával csináltuk, hogy teljesen élethű legyen. Azokat készítettük, illetve én 12-től műsorokat gyártottam egy kereskedelmi TV kábel csatornájára, abból 15-ben kiszálltam abból a cégből, azóta... Mármint ez azt jelenti, hogy gyártásvezető voltál, nem, vagy producer, vagy készítetted a producer és rendező. És azt elárulod, hogy melyik? Egy kereskedelmi TV kábel csatornájára gyártottam. Most azt mondja, hogy egy kereskedelmi TV-nek az RTL Klub zene csatornájára gyártottam én a Dallamokon át című műsort. És kitaláltam, megalkottam. Igazából az a része azért nem hiányzik, mert azt gondolom, hogy amit abban lehetett elérni, azt megtettem, mert rögtön az első évben a szilveszteri adás az össznézettségi listán 3. lett. Úgyhogy akkor még közel 70%-os lefedettsége volt ennek a... De hát azt tudjuk, hogy nem attól függ a karrierje egy televíziósnak, vagy egy énekesnek, vagy egy színésznek, hogy mennyire jó. Én azt éreztem akkor, hogy azt, amit tanultam eddig, én váltig vallom, hogy ez egy kozmetikai műfaj, tehát van egy bizonyos pont, ameddig énekelni lehet a színpadon, kivéve olyan adottságod, hogy múltad van, mint például Korda Györgynek. Tehát ez egy egyenes út, tőle most is elfogadják, de van egy bizonyos helyzet, amikor már nem fogják, és én azért akartam megtanulni egy másik szakmát, érdekel, folyamatosan dolgozom, hogy ez jobb legyen bennem ez a tudás, de kipróbáltam, hozzáteszem, mai napig aktívan kisebb filmeket vagy videoklippeket gyártok, de azt érzem, hogy még az éneklés, még ameddig én ezt tudom, addig szeretném azt végigvinni, és akkor mellette ez csak egy kicsit háttérbe húzódó. Örülök, hogy itt voltatok. Köszönjük. Ha még van valami olyan, amit nem mondtatok el, és szerettetek volna esetleg elmondani, akkor nagyon nagy szeretettel hallgatom. Hát ahogy Kon Zsuzsa énekelt, amit nem mondhatok el senkinek. Nem mondom, hát mindenkinek. Így van. Értem. De most nem mondjuk. Na, nagyon, nagyon szépen köszönöm, és sok örömet, boldogságos sikert nektek, és megköszönöm a kedves nézők figyelmét is. Ennyi volt már a Párosan szép, Prunder Mártával és Ács Bálinttal. Köszönöm Pandorának is a jelenlétét, és azt, hogy ilyen fantasztikusan viselkedett. Viszontlátásra.